A gyirmóti óvodások vidám műsorával indult az egészségpiac, majd Szabó Jenő önkormányzati képviselő köszöntötte a résztvevőket. Általában egy tavasszal szoktuk megtartani, de úgy érzem, hogy most ez az őszi időpont ez sokkal sikeresebb. Tavasszal, mikor kezdtük az egészségpiacot, ugye évről évre, az tűnt fel, hogy nincsenek olyan sokan, ugye, és akkor kezdtek el kertészkedni, vetni a veteményeket a kiskertekbe, és igazából ez az ősz talán egy kicsit most ráérősebb, egész nyáron élvezhettük a nyár gyümölcseit, most az őszi gyümölcsöket, tehát magyarul talán egy kicsit egészségesebben is tudunk élni ősszel, mint tavasszal a tél után. Többet tudtunk mozogni, sportolni. A vércukor és koleszterin szintmérést, a prostata és hallás vizsgálatot, valamint a bőrgyógyászati anyajegy szűrést ingyen végezték el a szakemberek. Jó, hogy a győriek valamennyi városrészben aktívan részt vesznek az egészségpiacokon, emelte ki dr. Dézsi Csaba András. Időben észre lehet venni az elváltozásokat, és hogyha időben próbálunk korrigálni valamit, akkor akár életmódváltozással is még lehet korrigálni. Olyan betegségeket is, amik, hogyha kialakulnak, akkor azok súlyos szövődményekkel járatnak, és hosszabb, rövidebb távon komoly veszélyeket jelentenek. Úgyhogy a szűrővizsgálatok rendkívül fontosak, és az egészségpiac, hál' Istennek, ezt az egészségtudatosságot erősíti most már, azt lehet, hogy évtizedek óta a Győr városában, és egy orvos polgármesternek ez öröm, hogy az embereket érdekli az, hogy foglalkoznak az egészségükkel, és hogyha ebbe a politika tud valamit segíteni, már pedig sokat tud segíteni, akkor ezt meg kell tennünk. A vizsgálatokat pillanatok alatt elvégezték, és az eredményre se kellett sokat várni. Nagyon fontosnak tartom a vérnyomásomat, a koleszterint, hát erre vércukorszintre, erre vagyok igazából kíváncsi. Hála Isten, más bajom, problémám még idáig nincsen, de remélem így is marad. A szűréseken kívül dietetikus tanácsadást is igénybe vehettek az érdeklődők. Volt szépségtanácsadás, valamint a gyerekeknek ügyességi és kézműves sarok.